Mostantól még gyorsabban és hatékonyabban tájékozódhatnak a közlekedési eseményekről az úton lévők a teljesen megújult Útinform weboldalán. A nap 24 órájában folyamatosan frissülő, korszerű, felhasználóbarát felület fogadja ezentúl az érdeklődőket, adta tájékoztatásul Pécsi Norbert Sándor, a Magyar Közút Nonprofit ZRT kommunikációs osztályvezetője. A társaságunk 2013-ban újította meg legutoljára a www.utinform.hu oldalt, ugyanmi a hivatalos Útinform szolgálatunknak a weboldala. Nyilván ennyi idő után már kell, hogy újabb frissítésen essen át az oldal, és gyakorlatilag az alapoktól kezdve építettük újra ezt az oldalt. Figyelembe vettük az elmúlt évek trendjeit, illetve a hallgatók, olvasók, tévénézők, úthasználóknak a visszajelzéseit is. Ugye nagyon sok visszajelzést kaptunk a fejlesztések folyamán, ugye egy béta verziót is közzétettünk, korábban különböző felméréseket is végeztünk a használók körében azért, hogy pontosan fel tudjuk térképezni, hogy mely funkciókra van igazán nagy szüksége a közlekedőknek, mely funkciókat használják a leggyakrabban, és ezekre fókuszáltunk a fejlesztés során. Ami talán a legfontosabb, hogy a fejlesztés középpontjában az állt, hogy a mobil verziót jelentősen tudjuk fejleszteni. Ugye manapság már mi is elmondhatjuk, hogy a mi weboldalainkat, illetve közösségi oldalainkat is döntő többségében már telefonról nézik a felhasználók, úgyhogy ez volt alapvetően a fejlesztésnek a fókuszában, de például olyan újdonságok is vannak, mint például az aktuális korlátozásokról szóló hanganyagoknak a lejátszás, amit akár egy gomnyomással mobilon is meghallgathatnak a közlekedők, tehát adott esetben akár útközben is tudják hallgatni a friss útinformos információkat, illetve amit még mindenképpen kiemelnék, hogy nagyon sok háttérinformációt teszünk közzé a weboldalon, tehát mind a hivatásos, mind pedig a szabadidős tevékenységet végző közlekedők is ugyanúgy megtalálnak nagyon sok hasznos információt az oldalon, illetve ami talán a legfontosabb lehet a közlekedők számára, ugye, hogy nem csak útvonalat tudnak tervezni, hanem egy adott településre vagy útszakaszra vonatkozóan is tudnak információkat kérni, illetve ami mondjuk a közösségi autós navigációkhoz képest talán egy plusz fejlesztés, hogy nem csak az aktuális korlátozásokat tudják megnézni a felhasználók, hanem a tervezett beavatkozásokat is meg tudja jeleníteni a térképünk. Pécsi Norbert továbbá tájékoztatást adott arról is, hogy március 1-től közfeladatot ellátó személynek minősülnek az út és kezelői ellenőrök. Valamint azt is elmondta, hogy milyen feladatot látnak el ezek a munkatársak, és miért volt szükség a törvénymódosításra. Szerintem a nézők a útellenőrökkel találkozhattak eddig a legtöbbet, hiszen útellenőreink az országos közutakkezelési szabályzatának megfelelően folyamatosan járják a kezelésünkbe tartozó országos állami közúthálózatot. Ugye itt előírások alapján kell útbeutazásokat végeznie az útellenőröknek, és ők nem csak az úthibákat, az úttal kapcsolatos beavatkozásokat listázzák, hanem aktív feladatuk is van, tehát adott esetben táblát tudnak javítani a téli időszakban, gyorskártyúzási munkákat végeznek, szalagkorláthibákat tudnak megjelölni, bajba jutott autósokon tudnak segíteni, adott esetben baleseti helyszíneknél tudnak beavatkozni és az ottani törmeléket eltakarítani, hát nagyon sok feladatuk van, illetve van több olyan tevékenységük is, ami indokolja azt, hogy közfeladatot ellátó személyekké minősítették őket a törvényi változás alapján március 1-én. Ez pedig egyrészt az illegális szemeteléssel kapcsolatos még hatékonyabb fellépés, ugye ha tettenérésről van szó, akkor ilyenkor a kollégáink, útellenőr kollégáink már sokkal határozottabban tudnak fellépni az illegális szemetelőkkel szemben, illetve vannak olyan tevékenységek, amelyekhez közútkezelői hozzájárulások szükségesek, tehát például az utakmenti árusításnak is vannak kötelezettségei, és ilyenkor, mint közfeladatot ellátó személy, ugye tudják ellenőrizni a közútkezelői hozzájárulásoknak a meglétét is. A másik munkakör pedig a kezelői ellenőröknek a köre, ők pedig a mérőállomásainkon, a határokon dolgoznak döntő többségében, ők azok, akik amikor beérkezik az országban egy-egy teherautó, akkor
a túlsúlyos, túlméretes vizsgálatokat elvégzik, és ez alapján engedik tovább az országos közutat használni őket. Tehát olyan helyzetben vannak, ami adott esetben konfliktusos forrást tud eredményezni. Még 2019 évvégén készítettünk egy részletes felmérést munkavállalóink körében. Összesen mintegy 1500 mérnöksége az utakon dolgozó kollégánk vett részt ebben a felmérésben, és az ő visszajelzéseik alapján 88%-ukat már valamilyen verbális atrocitás érte, és amiatt sokkal szomorú statisztika, hogy közel ötödüket már valamilyen fizikai atrocitás is érte. Tehát ez azt jelenti, hogy nagyon sok esetben megdobálták őket, vagy munkaterületen rájuk húzták a kormányt, tehát olyan veszélyes szituációknak voltak kitéve, amely adott esetben a testi épségüket is veszélyeztette. Tehát ez mindenképpen egy olyan eleme volt az előzményeknek, ami arra sarkadt bennünket, hogy megtegyünk mindent annak érdekében, hogy legalább az útellenőrök, illetve a kezelői ellenőrök, ugye akik mondhatni gyakorlatilag ügyintézői szerepet is tudnak ellátni, ugye ahogy említettem, közútkezelő hozzájárulásokat tudnak ellenőrizni, túlméretes, túlsúlyos dokumentumokat tudnak ellenőrizni, hogy legalább ők legyenek védettek, viszont mindenképpen szeretnénk felhívni a közlekedők figyelmét, hogy ne csak az útellenőreinkre és a kezelői ellenőreinkre vigyázzanak, hanem minden munkatársunkra, hiszen mi azért dolgozunk, és a kollégáink is azért dolgoznak, hogy az utakat minél biztonságosabban tudják használni az autósok. Az osztályvezető hozzátette, a törvénymódosítás lehetővé teszi a sokkal drasztikusabb szankció kiszabását azokkal szemben, akik közfeladatot ellátó személyt verbálisan vagy fizikailag bántalmaznak. Most már egy sokkal drasztikusabb szankció elé nézhetnek az elkövetők, ugyanis adott esetben akár 1-5 évig terjedő szabadságvesztés is kimérhető rájuk, hogyha bebizonyosodik az, hogy ilyen atrocitásnak tették ki kollégáinkat. Abban bízunk, hogy minél több közlekedőhöz eljut ez az információ, és kétszer is meggondolják, hogy kollégáinkat bármilyen módon akadályoznák a munkavégzésben, illetve bántalmaznák őket, akár verbálisan, akár fizikailag is, és mi abban is bízunk, hogy nem csak az útellenőreinket, illetve a kezelői ellenőreinket fogja ez a törvénymódosítás megvédeni, hanem a többi mérnökségi dolgozónkat is, tehát mindenképpen szeretnénk felhívni a közlekedők figyelmét, hogy vigyázzanak a kollégáinkra. Itt egy picit a biztonságunk az önkezében van című kampányunkhoz, közlekedésbiztonsági kampányunkhoz is visszacsatolni, ugyanis átlagosan hetente legalább egy alkalommal történik valamilyen baleset munkaterületen figyelmetlen autósok miatt, és ezek a dolgok is nagyjából összefüggnek, tehát mindenképpen arra kérjük a közlekedőket, hogy a munkaterületek térségében fokozott óvatossággal közlekedjenek, figyeljék az előjelzéseket, és hogyha bármilyen problémájuk van, akkor az semmiképpen se a mi kollégáinkon vezessék le.